to you. Sziasztok, kedves nézőim, nem Céberszőt, és tekitázni fogunk. Jéééé! Mikor az előző részben ott hagytuk abba, hogy készen lett a ház, és beadottam egy ágyat, mert hogy én az éjszakákat nagyon nem várom. Az egyszer biztos. Na, de ekközben itt a bányának csináltam itt egy második részt, és nem tudom, mert szép így. Aztán csináltam lépcsőt. Azt itt ezt a részt meghosszabbítottam, és a végén van redstone. Ezért ugyebár lecraftoltam meg vascsákányt, és az a vascsákány meg ki is szedtem az urániumokat, szóval nyugodjatok meg, már nincsen a lépcsőben ott. Az uránium ki is szedtem őket. És nem csákányt csinálok belőle, hanem uránium kardot. Szerintem. Csak megmutatom, hogy tényleg lehet belőle eszközöket. Lát? Ja nem, a rubint! Az urániumot összekevertem a rubinttal. Az uránium másra jó. Videón kívül átállítottam könnyűre. Könnyűbe elmentem sok-sok fát vágni. És öltem pár tenet. Ez így nem lesz jó. De olyan ki van világítva. Hát mondjuk, jaj, mondjuk nem. A redstone. Végre neki álltunk tekitázni, és tint is találtam. Itt a redstone mögött volt, csak azt nem találtam olyan fontosnak. Ja, igen, és itt volt szén, amiben már belekezdtem. Először egy elektromos áramcsinálót. Én csak úgy mondom, hogy áramcsináló. Ez kell fog nekünk kő. Meg refined iron. Amit úgy kell csinálni, hogy sütünk ki vasat. Hát igen, azt a fincsi értékes vasat ki kell sütnünk. Szenet, vasat, a fene vigye el. Mennyi kell, akkor inkább megcsináljak többet. Olyan jó kis vasamat. Erre kell elhozni. Erre kell, hogy ez több vas kell, vagy nincs. Arcai blokkosat. Ugye? Jaj, ja igen. Azért nem mutatja ki, azért nem mutatja a craftolás, mert ugye feltöltött elem, az ugye nincs. Nem lehet craftolni. De, hogyha itt megnézzük, akkor itt lemerült elemnek, ilyen sima elemnek, hát meg tudjuk nézni a craftolását. Ezen már kell gummi, meg kopper, jé! 6 darab van pont. Tintből ugye van még. Remélem, van még. 3 tint. Hogy? Igen, és akkor ez erről mindent. Ne! Akkor izét craftolunk, akkor mindenképpen akarok valami fegyvert. Fegyvert mindenképpen akarok, mert mindenképp át akarom váltani könnyűre. Szóval itt mindjárt is nézzük a fegyvereket. Itt lesznek valahol. Itt, hát egy ilyet terveztem, egy vasat, egy ilyen vasat. Vagy nem tudom, hogy szalabát. Ez igen vas, ilyen izét. Vagy csak kő legyen. Vasat én nem akarom erre pazarolni, ez majd a gépekhez. Legyen kő. Na, kiderül, nem tudok számolni.
Igen, ilyenkor lenne jó egy projektívű. De nekem nagyon hiányzik a projektívből, nem érdekel, én nem tudok anélkül élni. Jéj! És éjszaka van, szóval alszunk. Aztán azt hiszem ez balta is fegyver egyszerre. Igen, picit úgy tűnik, hogyha ez is lenne, de inkább fegyver, azt hiszem. Inkább a fegyverek csoportjába sorolják egyesek. Na, menjünk föl. És ugye a pók az nem még el reggel, remélem. Ja igen, nem támad ránk reggel, azt tudom, szól, akkor biztosan nem még el. Ó, de menő. Ott egy boci, azon leteszteljük. Annyivel könnyebb megölni vele egy bocit. Boci! Hát igen, akkor nem olyan, mint egy kőzé. Aztán van ennek valamilyen... Ja, védekezőütés, tényleg. Meg is feledkeztem. Védekezőütés, jéj! Ja, de állatokat nem lehet vele. Ó, állatokat, azokat csak ilyen furcsa lehet. Ja, láttatok védekezőütés. Kivették 1.9-ben. Abban már nem lehet ilyen védekezőütést. Pár állatot töltem meg kis fát vágtam, és Istenem. Hát nem tudom, én mindig is szalabárdot akartam. És mindig is tellett rá, szóval. És miért ne lehetne megint szalabárd? Csak túl sokat kell bányászkodni a tekintetben. Valakivel kéne lanozni, aki elmegy nekem bányászkodni. Ez a szén, ez... Jó, de... amúgy értem. Jó van, nem mutatja meg. Jár, kis üt, tessék, ott van. Ugye a szénblokk az már régóta van. Akkor nincs. Na, nem tudom. Nem tudom ezt szedni. Hogy... Akkor csináljunk egy kőszalabárdot. Nem baj, van egy szalabárdunk, ami azt hiszem, hogy így a hátralökése nagyobb. Azt hiszem így több a damage, vagy hátralökés. Vagy nem tudom. Azt hiszem így nagyobb a damage. Nem tudom. Így fogom használni, akkor is kész. Ez mire is jó? Az a válni való, vagy át kéne térni a búzás kajára, úgy. Búzás megoldásos kajára. Kéne talán egy második szint. Meg lassan a bőrből kéne egy teljes szett. Az jó. Bányászkodni fogok végig. Akkor fogjuk magunkat és húzás le a bányába. Kevés
kajával. Csákány, csákány. Minden csákány nem az jöhet. Meg hol van egy kis kő. Nem 64-es, itt. És akkor most egy kis fa kéne. Itt van. Ebből jó sok bot lesz. Oké. Ez a maradék fa meg kőhez mehet vissza. Na jó, akkor indulás lefelé. És hát akkor bányászkodás. Arany! Nem hiszem el. Gyerekek, én ezt már nem hiszem el, amit folyik. És csak nem, de emerald. Emerald. Na ebből már viszont, na ez az, amiről beszéltem. Az emerald, az tök olyan, mint a gyémánt, csak nem tud az emerald csákány obszidiant szedni. Miért van itt ilyen nagy üres tér? Ja, mert itt volt az izé. És nem hoztam magammal a fegyvert. És nem szeretném elveszíteni a vascsákit. Gondolom, ti nem láttok semmit, de ez a max fényerő. Na, redstone, ez az. Nagyon baba, már csak tin kéne. Nagyon baba, még több redstone. És hát ennyi is volt, yeah! Ennyi is volt a redstone, yeah! Yay, ez redstone, ez az, yay! Nem, fölül is van. És Tina, Isten megáldott végre Tina. De nem lesz elég, nem lesz elég annyi elem, vagy nem lesz annyi, amennyi kéne. Nem tudunk majd annyi elemet craftolni, mint annyit kéne. Itt reménykedek, hogy itt lesz valami, de nem. Hát jó, akkor redstone-kat, gyere velem. Ez világítson addig. Mindent összeszedtünk, akkor ezt kiszedjük és megyünk is föl szerintem. Jaj. Na, indulás fölfelé. Én sosem szerettem ilyen mélyen lenni. Egyedül. És hát haverokkal így szerettem így mélyen itt bányászkodni, hogy most vagy láva ömlik a képedbe, vagy egy tömeggyémánt. Szerettem így röhögni. Na ne! Ez poén. Lehetne egy smaragdkardot akkor megcsinálni. Ez a dolog, ami itt van, ez csak építkezésre jó igazándiból. Díszítésre, nem úgy építkezésre, nem díszítésre.